Ez a 8. magyar kertépítő verseny, mi 8 éve állítunk már ki, minden évben. Konstrumán ugyanis a 3. verseny, a Konstrum az otthon a Magyar Kertépítők Országos Szövetsége az, aki ezt a kertépítő versenyt kitalálta, megszervezte. Idén a klímaváltozás volt a kiírás, és erre készítettük ezt az installációt, ami gyakorlatilag arról szól, hogy egy városi környezetben, ami egy teljesen sivatagi terület gyakorlatilag, éghajlatot tekintve, egy vizes élőhelyet hozunk létre, ami gyakorlatilag ottani élővilágnak ad otthont, és úgymond ihatnak belőle a madarak, emlősök, rovarok. Gyakorlatilag ez az egész kert erről szól, valamint arról, hogy mi maguk emberek is, hogy úgy tudjuk érni ezt a városi kihívást, a lelkünknek is kell egy olyan környezetben, mint amit itt látunk. Mitől biotó a biotó? Az a lényege, hogy ez igazából egy olyan tó, ami egy ökológiai rendszer. Itt a halak nincsenek etetve, de külön vannak ragadozó halak, hogy a halak ne is szaporodjanak túl. Ugye a halakat maga a tó eltartja, és nem használunk szűrőrendszereket, hanem egy olyan rendszert állítunk össze, amit már itt a fejjel való kitaláltak, mi csak ezt kicsibe megcsináljuk. Tehát, hogy maga a rendszer önmagát tisztítsa és működjön. Ja, és természetesen jól is nézzen ki. Ugye a mottónk az, hogy egy tó úgy nézzen ki, mintha mindig ott lett volna. Általában egy csomó mindent kérdezünk a leendő tóról, aztán következő lépésként igyekszünk mutatni egy olyan tavat élőben, mint amilyet az ügyfél szeretne, ezután pedig közösen megálmodjuk az adott területre legmegfelelőbb installációt, alkotást és beárazzuk. Tavaly volt olyan tavunk, ahol a kertben semmi nem készült, csak egy darab tó, tehát gyakorlatilag egy növényt nem ültettek a kertbe, rokonság összeadta pénzt, hitelt, és elkészült egy olyan kis fürdőtó, ahol a saját kertjébe tud fürödni a apuka a 4 gyerekével. Nagyon félve nyúltak hozzá, tervezzük az elmúlt 10-20 évben ahhoz, hogy köztéren is lehet tavakat létesíteni, már pedig sokkal többet ad az ottani embereknek az, ha van egy víz, egy köztéri parkban lévő tó, mint ha csak csinálnánk mondjuk 50 négyzetméter gyepesítést. Úgyhogy köztéri parkokban is építünk tavakat. Meg kell nézni, hogy egy parkban, ahol csak fű van, ott hány ember használja. Budapesten a Bikás parkban építettünk 2 éve egy tavat, és hétvégente több száz ember ül kint a strégeken, és élvezi azt, hogy ott van, és nézi a halakat, és egyszerűen csak magát az egész milliót átérzi és kilazul. Nem csak azért írunk a versenyre, hogy most díjat kapjunk. A Makeosz, amikor ezt kitalált, ezt a kertépítő versenyt, a dolog arról szólt, hogy legyen egy olyan kép az emberek fejében, ami nem egy olyan kert, hogy most túlja van körbe és középen fű, hanem lehet olyan kerteket is építeni, amiket az ember nem tud, tehát nincs kép a fejében. Tehát egy magyar ember nem olyan, mint egy angol, hogy ott ennek megvan a nagyon régi múltja. A magyarok ebben nincsenek annyira még elő. Hát mi igazából bemutatjuk azt, hogy mik a lehetőségek, és igyekszünk átvenni azt az érzést, hogy Magyarországon is lehet teljesen európai szintű kerteket létesíteni. Tehát magyarul igényt teremtünk, igényt formálunk. Ez az egyik része. A másik része természetesen az, hogy megmutatjuk magunkat, mert ugye ez egy olyan kert, amiről lehet beszélni, de ezt konkrétan látni kell. És emellett persze a zsűri értékeli a munkánkat, annak nagyon örülünk.